Előfordult már veled, hogy problémát okozott a motor magassága a motorozásban? Vagy esetleg azért nem vettél meg egy motort, mert túl magas volt, és nem ért le biztonságosan a lábad? Szerintem ezzel minden motoros szembenézett már egyszer vagy kétszer, csak van, aki aztán túlteszi magát ezen, és van, aki pedig attól teszi függővé azt, hogy milyen motort választ, hogy milyen magas, és hogy mennyire biztonságosan ér le a lába. Egyébként a nőknél ez sokkal gyakoribb eset, mint a férfiaknál. A férfiak nem szoktak ilyen problémázni, a nők jobban szeretnek két lábbal a talajon állni. Egyébként azt mondják, hogy a crossmotorozás az például nagyon jól fejleszti ezt a technikát, hogy hogyan tudsz egy lábbal támaszkodni és úgy elindulni a motorral, de szerintem a jó megoldás az, hogyha már eleve úgy indulsz el a motorral, hogy úgy érzed, hogy minden rendben lesz. Ráadásul a nők azok, akiknek a testmagassága általában alacsonyabb, mint a férfiaké, így aztán csajok a motoron közösségén belül is nagyon sok olyan lányt látok, akiknek az okoz problémát, hogy milyen motort válasszanak, illetve már ott elkezdődik a probléma, hogy melyik motoros iskolát válasszák, hiszen a motoros iskolákban sem mindig van olyan leültetett motor, amiről egy ilyen 150-160 centis motorosnak biztonságosan leér a lába. És az kezdőknél főleg nagyon fontos szempont, hiszen ott egy kis egyensúlyvesztés is már billenést vagy eldőlést okozhat. Neked volt már ilyen problémád? Írd meg hozzászólásban, hogy neked szempont-e az, hogy milyen magas egy motor. Készítettem a csajokamotoron.hu oldalra egy hiánypótló táblázatot, amiben összeszedtem 200 népszerű motormodellt az ülésmagasságuk alapján rendezve, illetve azt is próbáltam figyelembe venni, hogy melyek azok a modellek, amelyek A2-es jogosítvánnyal vezethetőek, hiszen ez az a kategória, ami általában a kezdőknél aktuális, és nagyon sokan teszik fel azt a kérdést, hogy na jó, de milyen motort vegyek akkor elsőnek az A2-es jogosítványomhoz. A táblázatot megtaláljátok a csajokamotoron.hu oldalon, de akkor beszéljünk egy kicsit arról, hogy az ülésmagasság hogyan viszonyul a motor egyéb tulajdonságaihoz. Hogyha megnyitod a táblázatot és megnézed, akkor ott látni fogod, hogy az ülésmagasság sorrendjébe rakva őket az első helyen elsősorban a chopperek és a cruiserek szerepelnek, és mivel ez a motortípus eleve egy alacsonyabb építésű, így aztán elmondhatjuk azt is, hogy ezek a modellek nem feltétlenül felelnek meg az A2-es jogosítványnak, illetve az, hogy egy motornak alacsony az ülése, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy ez a motor kezdőknek való. Ezért is lett annyira népszerű a Honda CMX 500 Rebel, hiszen ebben a kategóriában ez a legalacsonyabb ülésmagasságú motor, és ráadásul még az A2-es jogosítványnak is megfelel, vagyis a 35 kW-os maximális teljesítménybe is belefér. A táblázatból az is kiderül, hogy még a robogók sem feltétlenül tekinthetők alacsonynak, sőt, vannak közöttük kifejezetten magas példányok, és ahogy haladunk az ülésmagasságban, ugye következnek a naked motorok, a sportmotorok, a túramotorok, és hát természetesen a lista legvégén pedig a cross motorok, illetve a terepmotorok szerepelnek. Ezeknél a motoroknál nagyon fontos, hogy hosszú legyen a rugóút, jobb legyen a rugózásuk terepen, és így aztán ez a kategória a nagyon magas ülésmagasságú motorok közé tartozik. De mivel ezek a motorok nagyon könnyűek általában, nagyon alkalmasak arra, hogy megtanulj úgy motorozni, hogy nem ér le feltétlenül a lábad a földre. Azt azért elmondanám, hogy ha a táblázatot meg is nézted, ne feltétlenül a táblázat alapján döntsd el majd, hogy milyen motort válasz, hiszen az, hogy ér le a lábad a motorról, az nem csak az ülésmagasságtól függ, hanem például a motornak a felépítésétől, a motor szélességétől, illetve az ülés kialakításától. Vannak olyan ülések, mondjuk például pont a cross motoroknál, amelyek nagyon vékonyak, így aztán egy picit jobban engedik a lábadat leérni a talajra, akár hogyha a lábújhegyen pipiskedve is, de például a choppereknél és a cruisereknél sokkal szélesebb szokott lenni az ülés, ugye sokkal kényelmesebb, vastagabb a szivacs rajta, és így aztán ez a szélesség felveszi a magasságot, és emiatt a lábad esetleg nehezebben ér le a talajra. Ez főleg a közepesen magas ülésű motoroknál számíthat. Hogyha az ülésmagasság alapján szándékozol motorkerékpárt választani, akkor az általánosságban elmondható, hogy nagyjából az ilyen 700 mm alatti motorok ajánlhatók a nagyon alacsony, illetve a kezdő motorosok számára, és ez a kategória elsősorban a chopper és cruiser kategóriából kerül ki.
Az általános ülésmagasságot azt ilyen 700 és 800 mm közé tesszük, ebbe a kategóriába tartozik általában a legtöbb naked motor, sportmotor és a túramotorok is. A 800 mm fölötti kategóriába elsősorban a terepmotorok tartoznak, ilyenek a crossmotorok, az endurók, illetve a túra endurók is. Ezek a motorok elsősorban a hosszabb lábú motorosoknak ajánlhatóak. És igen, a motorválasztásnál nem csak azt kell figyelembe venni, hogy a testmagasságunk milyen magas, hanem hogy ez hogyan aránylik a törzset tekintetében, hiszen vannak olyanok, akiknek a törzsük rövidebb és a lábuk hosszabb, illetve van olyan testalkat is, amikor arányaiban a törzs hosszabb és a láb rövidebb, még akkor is, hogyha a testmagasság viszonylag magas. Egyébként én is ebbe a kategóriába tartozom, tehát sokan gondolják azt, hogy 180 centivel bármilyen motort el tudok vezetni, de mégis mivel a lábam nem kimondottan hosszú, ezért a túl magas motorok nem annyira kényelmesek nekem, illetve nem ér le róluk biztonságosan a lábam. Szót ejtettem már arról, hogy nem csak az ülés magassága számít, amikor azt próbáljuk kideríteni, hogy le fog-e érni a lábunk a motorról, ezért mindenképpen hasznos, hogyha kipróbáljuk a kinézett modellt, elmegyünk egy kereskedésbe és ráülünk, mert akkor fog kiderülni, hogy az ülésnek a szélessége az nem veszi el a lehetőségét annak, hogy tényleg biztonságosan leérjen a lábunk. Egyébként sokan azt mondják, hogy nem szükséges az, hogy teli talppal leérjünk, hiszen hogyha már a lábujjhegyünk, illetve az első újpárnákon tudunk támaszkodni, akkor már biztonságosan meg fogjuk tartani a motort akkor, hogyha esetleg egy kicsit kibillenne az egyensúlyából. De akkor nézzük, hogy mit tehetünk, hogyha mégis egy olyan motorra esett a választásunk, ami egy picit magasnak tűnik. Ebben az esetben sem kell elkeserednünk, hiszen van azért némi megoldás, kisebb átalakításokkal tudunk rajta módosítani, és még az is lehet, hogy elérjük a kívánt hatást. Az első és talán a legegyszerűbb megoldás, hogyha egy vékonyabb, alacsonyított ülést szerelünk fel a motorra. Ezt meg lehet oldani úgy is, hogy valóban egy vékony ülést rakunk fel. Egyébként én ezt csináltam a Street Glide-nál. A gyári ülése az nagyon ilyen szivacsos ülés volt. Én viszont vékonyabbat szerettem volna, és a Road Kingnek az ülése az pont megfelelő volt, hiszen abban sokkal kevesebb a szivacs, így egy néhány centivel kisebb lett az ülés magassága a motoromnak. A másik lehetőség az, hogyha elmegyünk egy kárpitoshoz, vagy kifejezetten egy motorülésre szakosodott szakemberhez, és megkérjük, hogy vékonyítsa le az ülésben található szivacsot. Ezzel szintén nyerhetünk néhány centit, és hogyha már ott vagyunk, akkor esetleg az ülésnek a bőrét is egyedivé tudja alakítani, ilyenkor kérhetünk rá díszvarrást, vagy hímzést, vagy bármit, és ilyenkor még azt is megtehetjük, hogy mondjuk szivacs helyett zselét kérünk bele, vagy ilyenkor tudják beleépíteni az ülésfűtést is. Szóval egyszerre több legyet üthetünk egy csapásra. A másik lehetőség, hogy a motornak a futóművét módosítjuk. Némely modellekhez lehet kapni ezt az úgynevezett kutyacsontot, amit a lengővillába szoktak beszerelni, és ezzel is néhány centiméter tudjuk csökkenteni a motornak a magasságát, illetve szokták a futóművet más módon is módosítani. Ez annyira nem ajánlott egyébként, hiszen ez befolyásolni fogja a motornak a menettulajdonságait, és ez nem biztos, hogy jó megoldás, hiszen az már egyszer ki lett találva jól, de hogyha sikerül jó szakember találnod, és garantálja neked azt, hogy nem fog elromlani a motorod futóműve, akkor hát egy próbát megér esetleg. Illetve van még egy megoldás, ami sokaknál bevált már, az pedig nem más, mint a magasított talpucipő. És most ne erre a Buffalo-ra gondoljatok, vagy ezekre a platformos cipőkre, bár azért előfordul, hogy valaki olyanban motorozik. Én arra gondolok, hogy némely gyártónál kapható kifejezetten olyan motoros cipő, aminek ilyen rejtett sarka van, ami azt jelenti, hogy belül a cipőnek a talpát emelik meg, és ezáltal sokkal biztonságosabban leér a sofőrnek a lába a földre. Ez nem is minden esetben feltűnő, így akár férfiaknál is működhet, de amikről én tudok, azok elsősorban női motoros cipők, amelyek a pici sarok mellett még belül is egy pici emeléssel rendelkeznek. Ez azért jó megoldás egyébként egy ilyen platformos utcai cipő hordása helyett, ami egyébként minden motoros cipőnek is az előnye az utcai cipővel szemben, hogy benne vannak azok a megfelelő biztonsági megoldások, amelyek egy motoros cipőre jellemzőek, tehát benne vannak a protektorok a bokánál, a sípcsontnál, a lábfejnél esetleg, illetve a legtöbb esetben ezek a cipők vízállóak is. Ha ezt a három megoldást együtt alkalmazod, akkor pedig egy jelentős ülés magasság csökkenést, illetve biztonságosabb talajfogást
tudsz elérni, így akár 3-4-5 cm-t is nyerhetsz a motorülés magasságából. Szóval így első körben ennyit tudtam elmondani a motorok ülés magasságáról. Remélem hasznos volt neked ez az információ. Írd meg hozzászólásban, hogy te használod-e ezek közül valamelyik megoldást, hanem módosítva az ülésed, használsz-e magasított talpucipőt, és milyen tapasztalataid vannak vele, illetve próbáltad-e már a futóművet módosítani annak érdekében, hogy alacsonyabb legyen a motorod. Ha úgy gondolod, hogy hasznos volt ez az információ, akkor mindenképpen lájkold a videót, iratkozz fel a csatornánkra, és csatlakozz a csatorna tagjainkhoz is, hiszen akkor a feltöltött videókat korábban megtekintheted, illetve különböző kedvezményekben is részesülhetsz a Csamshop webáruházban. A csatornatagoknak járó egyéb kedvezményekért pedig nézd meg a leírást. Örülök, hogy megnézted ezt a videót, sziasztok!